Nézzük meg ezt! Úristen, K. Kevin Echo Feet! Halljak meg, de jó lesz! Tetszik a számológép táj beat alatta amúgy. Nem szép a többet jár a szár, majd feladják a lekszer. Nekem side babe, aha, inkább egy kilósár. Amíg nem vagy related, nincs ugottó kiócsár. Sziasztok! A mai nap nagyon izgalmas lesz. 24 óráig titokban egy boltban, és ami még nagyon durva, hogy éjfélkor lesz egy... Minek is mondják? Valamilyen horror cucc, vagy kihívás? Nem is kihívás, nem tudom mi. Szóval ti megírtátok, hogy mit kell csinálnom éjfélkor. Azt is megcsináljuk, titokban leszünk egy boltban. Ha le nem bukunk. Ha nem bukunk le, akkor megcsinálom azt a nagyon félelmetes dolgot, de... Neki van gyereke, for real? Ha lebukunk, akkor nem fogom tudni. Szerintem menjünk is. Direkt nem vettem semmit, hogy a boltba tudjak majd venni kis kaját, hogy ne legyen feltűnő, hogy így bemegyek üres kézzel. Na, az a helyzet, hogy most már nagyon itt vagyunk a közelben. Jaj, izgulok. Mi van, ha lebukok? Akkor nem tudom megcsinálni, de hát csak meg tudom, turkoljatok. Ez illegális, nem amúgy? Ez full illegális. Leraknak ide titeket, mert feltűnő, hogy így fogom a kamerát. Várjunk. A kisboltba ott marad, vágod, ahol egyértelmű, hogy megtalálják. Nyilván. Hova fog elbújni? Kis rapika. Milyen gólycukor. Jaj. Hörbi nézett. Hörbi pov. Tényleg amúgy. Jó napot. Csók. Ez nagyon zsúfolt. Várjál. Nézzük meg ezt. Aha, a WC lesz az. Ez itt jó lesz. My place. Home sweet home. És mondjuk nem üzemel, akkor pisilni nem fogok tudni. Kicsit maradjunk itt. Amondó vagyok, hogy nem tudunk olyan túl sok mindent csinálni így 24 órán keresztül. Nézzünk valami jó kis sorozatot. Itt a nagy unalomban megint bűnbeesek, és én fogok rendelni. Droxon mondja, POV, másnap újra nézik a kamerákat, kek. Hogy miket. Ó, most Shinről fog rendelni ruhákat. Ez jó. Ez egy szponzor? Nem, a Tiplino a szponzora. Hell no. Árva. Nem hol. Ha, para. Jézus úristen. Én ezek után nem merek. Ezek a hangeffektek megölnek, keci! Úristen! Mikor vásároltam. Azt a nagyon para, meg főleg így a szemembe világítok, hogy lássatok engem. Mik ezek a hangok? Ha? Mik ezek a hangok? Nagyon para, úristen, mindjárt fölhívom anyót. Ne! Nem ment el, itt kopog, aha. Hallod, valami leesett? Esküszöm nektek, nem értem semmihez. Ne, ez nagyon para. Na, keressünk egy tükröt. Várjál. Á, megvan. Tükröm, mondd meg nékem. Mennyi az idő? 11:59. Megvárjuk az éjfélt. Egy perc. Szerettelek titeket nagyon, bármi történne velem, szeretlek titeket. Bocs, te só! Éjfél. Ez mi volt? Jézus úr. Azt nézzétek. Magától leesett. Ez hogy esett le? Hogyan esett le? Hóp leverte. Félek. Ez igaz. Éjfélkor ne nézzetek a tükörbe. Még hány órát kell itt töltenem? Mintha valakit mászkálna. Nem hülyés. De vágod, hogy a zárás után maradt benn, akkor másnap zárásig is ott lesz, mert az úgy 24 óra. Tehát akkor még amikor jönnek be az emberek, akkor is ott kéne lennie. Kedek. Mintha valaki itt mászkálna. Egy biztonsági őr. Ezt csak én hallom?
Már annyira félek, hogy beképzelem, vagy tényleg valakit mászkál? Még mindig 75%-on van a kamera, nagyon jól bírja amúgy ez a PNG. Gyerekek, nagyon félek. Nagyon-nagyon. Inkább menjünk. Jaj, most én mentem neki. Én inkább visszamegyek a helyemre, komolyan mondom. Ott az óra megy amúgy. Ez a timer amúgy, mert mióta ott van az az óra? Minek? Ez lenne a timer? Miért nincs egy rendes timer, hogy mikor vette fel ezeket? Ez annyira izé, egy órát benn volt, aztán felvette ezt a sok bóckodást és ment haza. Ez nagyon para. Ez egy átverő. Most VHS effekt van rajta, de minek? Az is csak néha van rajta. Most miért van rajta például? Mi volt a cél mögötte? Miért így rakta be az effekteket a videóba? Miért így vágta meg? Semmi gondolat nincs mögötte, csak össze-vissza szarta az egészet. Várjál. Jó lesz! Tessék, egy másodperc már megint elfogy a VHS effekt. A WC-nél. Legalább, ha félek, akkor... Íi. Félek, hova rakjalak titeket. Az a gondom... Úristen... Még az kéne valami pók, vagy én nem tudom mi még. Folyamatosan hallom, minthogyha valaki sétálna. Lehet, hogy sétál valaki. Csak nem. Gyerekek, miattatok bevállaltam ezt? Miattunk, igen, miattunk. Egyszer nem, és éhes is vagyok. Van. Ott vagy egy, bazeg, ott van 1000 kaja. Veszek ki egyet, holnap kifizetem, de nagyon éhes vagyok. Találtam egy ilyet. Lopni fog! Fúj! Azt ellopni se lopnám, mert az olyan szar, ne haragudj. Ez ilyen vattacukor, geci, nem? Jó étvágyat. Remélem nem ez lesz az utolsó vacsorám. Én szerintem így fogok aludni, amire lekapcsolni. Olvás, mert ezt épp idegekkel nem lehet kibírni. Na, ilyen luxi helyen még soha nem aludtam. De kényelmetlen. Lehet valami kis nyugi zenét kéne beraknom. Relax. Halljátok, mi ez? Nem hiszem el. Anya! Próbáljuk megaludni. Jó éjszakát, én nem kapcsolom le. Én csak fényben fogok aludni. Most már gyorsabban pörög a gif. Nem, ez egy másik gif. Ez egy másik gif. Eddig csak a perc mutató pörgött. Sikerült aludni. Oh. Fú. Szerintem idő van már. Mintha nyitnának, várja már, fény nem is kell. Ja, idő van. Hogy áll a hajam? Pov álmos vagy. Ó, már ott a bácsi. Na, pakol. Jó napot! Nem vette észre, hogy bejöttem? Hát... Lenne bukjak. Azt kéne... hogy már bejöjjön pár vásárló, mert akkor én itt tudnék menni, értitek? És akkor ki tudnék menni? Vatta cukorlak, lerakom az árát majd oda sunyiba. Sunyiba. Nem lopja el. Nem lopja el, tök jó fej. Nem lopja el. Jaj! Nagyot halló a fickó amúgy, igen, valószínűleg. Levert valamit az öreg. Ott van mellette, hogy nem veszi észre, hát ott áll. Legdurvább, legízibre vannak állítva az NPC-k, vágod, még osonni se kell, csak sétálj el mellette. Jaj, csak jöjjön valami vásárló, mert így kimenni. Nagyon feltűnő lenne. Igen. Az lenne. Ha. Gyors, lerakom a pénzt, és akkor ki tudok menni. Nyomom a C-vitamin. Kiszökött? Megvan? Nagyon cink volt. Hú, azt hittem, hogy tutira le fogok bukni, de nagyon nagy mák, hogy nem. Kifizettem, finom volt a kaja, de gyerekek, én többet éjfélkor soha többé nem fogok tükörbe nézni, mert ez írtó para. Hú, igen jó volt ez a mai nap. Megint meglepődtem, hogy miket találtatok ki. Ez a tükörbenézős volt a legjobb, és alig várom, hogy megírjátok kommentbe, hogy legközelebb milyen videót csináljak. És képzeljétek el, a sínes rendelésem most nagyon megért. Fogyadékos kisgyerekeknek készül amúgy ez a videó? Vagy ez hogyan? Hát ez többen nézik, mint engem. Na jó, én ezt nem. Nem, mint hogyha az én tartalmam jobb lenne ennél amúgy, de hát talán egy fokkal jobb.
megvették, mert a Tiplino egy cashback portál, majd a vásárlásaid után pénzvisszatérítést kapsz. És ha a linkemen keresztül regisztrálsz, akkor 2000 forint kedvezményben részesülsz. No ne! És ez a cégnek hol éri meg? Szintén kétszeres visszatérítést kaptok. Szerintem érdemes regisztrálni. Na de puszi, nagyon örültem, hogy itt voltatok. Sziasztok! Ez az outro zseni. Nem akarok internetfigura lenni, zenész akarok lenni, vágod. Good luck. Good luck. Tényleg ott volt mögöttem. Actually ott volt mögöttem a szellem. Pazd meg. Hogy került oda amúgy? Nem is értem. Mi van? Mi? Transz gyerekmese. Akarom ezt. Hello inspirációk, ez még a Royal Flash, a király műsor, aminek mindjárt vége. Tudjátok, hogy miért voltak jobbak a 90-es évek rajzfilmjei? Mert akkor még nem volt internet, amin lehetett rinyálni. Kijött valami Bluey nevű tök aranyos rajzfilm, ennek kölköm simán leültetném elő, hogy tessék ezt nézzen. Ja, mégsem, mert nekiálltak a neten rinyálni, hogy ebben a rajzfilmben nincsen meleg leszbikus transzexuális karakter. Egy 5 éveseknek szánt gyerek rajzfilmben, amiben egy kék kutya van. Amikor én voltam gyerek, akkor hát ebben meg egy ilyen fehér tigris lila sörénnyel, vagy mi a faszom, ez oroszlán, ez egy fehér oroszlán lila szörrel? És ne haragudj, de azért én nem tudom, ez lehet nem az a magas ló, amiről ítélkeznék, hogyha főri lennék. A teszveszáros arra tanított, hogy ne menj át a piros lámpán, mert elbasz egy nagy piros alma. Ha ma lennék gyerek, akkor arra tanítana, hogy itt ez a macska, aki jelenleg gender queer non-binary. És hogy köszönsz neki úgy, hogy ne sértsd meg? Szia! Sértem. Valaki árulja már el, hogy mi az anyám pitájáért kell egy 5 éves kisgyereket arra tanítani, hogy vannak transzexuálisok. Mégis miért lettek ennyire fontosak a különböző szexuális defektek? Mi lesz a következő lépés? Általános iskola 3. osztályában azt fogjuk tanítani, hogy jaj de jó lónak öltözve szexelni? Most lehet, hogy ezen röhögsz, én simán el tudom képzelni, hogy 2-3 év múlva ez lesz. És a Miért pont ezt hozta fel példának? Miért pont ezt hozta fel példának? Hoppá. Szomorúbb az egészben, hogyha megkérdőjelezed ezeknek az idiótáknak a világát, akkor majd, hogy nem elégetnek mágián, mert hogy te annyira maradi vagy, meg régi módi, meg mit tudom én micsoda. És te nem érted ezt a világot. Hát én most már ott tartok, hogy nem megérteni akarom ezt a világot, hanem felgyújtani az egészet. Szem. De nem ezek miatt, a problémák miatt azért. Nem ez a legnagyobb probléma, amit itt most felsorolt. Én azt mondom, hogy a gyerekmesében van egy transz karakter, pont ez a lényeg, hogy ez egy gyerekmese, és kurvára nem érdekli a gyereket. És a gyereknek ez lehet, hogy még jó is, hogy tudja, hogy léteznek ilyen emberek, mert nem fog ítélkezni, mint ahogy mondjuk te is csinálod. Ha tetszett a videó, és szeretnél támogatni YouTube-os munkásságomat, hát nem. Ezt most kihagynám. Copyright free moving background, no copyright motion graphics. A kedvencem a copyright free moving background. Lehet nekem is ezt kéne használnom, és jobbak lennének a videók. Köhögnie kéne egyet, így csinálj egy ilyet. Egy ilyet csinálj, Szilárd. Jaj, de előtte. Libabőrös vagyok, de szerintem nem a jó miatt. She's not real. Fixen nem fogom elolvasni, haver. Ez mi ez? Ja, hogy egy AI-jal beszélget? Az a barátnője? Karakter.ai, 10 óra. 10 órát beszélget egy AI-jal, aki nem is létezik, és egy animés karakter. Haver, szedd már össze magad! Úristen, ez konkrétan az összes LOL játékos. Srácok, ha lolosztok, ez a jövőtök. Törőjétek le a Valorantot is. Átlagos Riot Games enjoyer. Amióta megvettem ezt a mobil wifi-t, nincs több internetdíj. 2023 új vezeték nélküli mobil wifi router. Nincs szerződés, nincs havidíj. Élvezze a 3000 gigabiteot havonta. Mennyit? Nagysebességű 5G hálózat. Akár 10 ember is csatlakozhat egyszerre. Beépített nagy kapacitású akkumulátor, 12 órán keresztül folyamatosan működhet, szabadon kimozdulhat. Kicsit drága, de a jövőben ingyenes internet hozzáférést kaphat. Kicsit drága, de a jövőben
ingyen van az internet miatta. Rámész a wifi-re, és a telefonod így megőrül, és így bing-chilling! Wuhan-chi-wen bing-chilling! Télső! Azt a kurva! Bing-chilling! Micsoda jó dolgokat küldtél be, chatre, haver. Azt mondja, szia te get! Szia manin! Ha elfogyott a manit, csak szóljádon ételek százat, majd amit lesz, majd elszórjád, de ami! A lényeg, hogy a mai streambe kerüljek be, kicsit hamis, te vagy a legjobb az egész kerületbe!